Ma 8 éve, 2014. március 14-én írta alá Magyarország kormánya az Európa Tanács áldozatvédő dokumentumát, az Isztambuli Egyezményt. Az Isztambuli Egyezmény átfogó áldozatvédelmi stratégiát és külföldön már bevált jó gyakorlatokat tartalmaz, amelyek segítségével a családon belüli erőszak miatt bekövetkező halálesetek és sérülések száma jelentősen csökkenthető lenne. Ma Magyarországon hetente legalább egy nő és havonta legalább egy gyerek hal bele a családon belüli erőszakba. Február elején arról értesülhettünk a hírekből, hogy egy bántalmazó férfi puszta kézzel kinyomta volt partnere mindkét szemét. De az elmúlt években volt példa szétvert arcra, lúggal szétroncsolt nemi szervre és a gangon ledobott 6 hónapos csecsemőre. Ezek az esetek megmutatják a jelenlegi magyar áldozatvédelmi rendszer teljes csődjét. Az bennük a közös, hogy mindnek volt előzménye, melyről a hatóságok is tudtak, mégsem fékezték meg időben a bántalmazót. Elég ebből. Elég a horror történetekből, elég az álságosan tragédiának nevezett, valójában nagyon is megelőzhető gyilkosságokból és csonkításokból. Elég abból, hogy a hatóságok érdemben csak akkor lépnek, amikor már valami visszafordíthatatlan történik. Az Isztambuli Egyezmény részletes útmutatót tartalmaz az áldozatok hatékony védelmével és a bűnismétlés megakadályozásával kapcsolatban. Leszögezi, hogy az áldozat emberi jogainak és biztonságának kell elsőbbséget élveznie, nem pedig az elkövető jogainak, ahogy sokszor most láthatjuk. Előírja, hogy az eljárás megindulását nem szabad a megfélemlített sértett feljelentési hajlandóságától függővé tenni. Kitér arra, hogy az elkövetőt érdemben meg kell akadályozni az újbóli bántalmazás elkövetésében. Ez legtöbbször csak elzárással biztosítható. Meghatározza, hogy a sértettekkel kapcsolatba kerülő hatósági dolgozók mindegyikének célzott képzésen kell részt vennie a kapcsolati erőszakról, hogy azt idejében felismerhesse. Szót ejt arról, hogy az államnak a média és az áldozatvédő civil nőszervezetek együttműködésével megelőző kampányokat kell folytatnia. Magyarország kormánya 2017. februárjában nyilvánosságra hozott egy előterjesztést az Isztambuli Egyezmény kihirdetéséről, amit nem sokkal azután visszavont. 2020. májusában pedig a vészhelyzet idején érdemi társadalmi vita és egyeztetés nélkül egyik napról a másikra önhatalmulag elutasította az egyezményt. Gender és migráció? Ezek csak hangzatos kifogások. Az Isztambuli Egyezmény kedvezményezettjei, a kapcsolati erőszak sértettjei legtöbbször olyan nők, akik nagyon is hagyományos elképzelésekkel vágtak neki a családalapításnak, házasságnak, anyaságnak. Az Isztambuli Egyezmény azért tartalmazza a gender, vagyis a társadalmi nem kifejezést, mert a bántalmazók agressziója nem velük született, hanem a társadalomban tanult és megengedett viselkedés. Az Isztambuli Egyezmény olyan eszközöket ad a hatóságok kezébe, amelyek segítségével felismerik és megfékezik a bántalmazókat. Az elmúlt évek megszaporodott súlyos eseteiből láthatjuk, hogy az alternatív intézkedések nem működnek, illetve nem elegendők. Elég volt a mellébeszélésből és a hamis ígéretekből. Követeljük, hogy Magyarország következő kormánya illessze hazánk jogrendjébe az Isztambuli Egyezményt. Nem mondunk le róla. Akárhogyan is alakul a választások eredménye, mi itt leszünk.